Ebben a kísérletben a nyál amiláznak a keményítőbontó hatását szeretném kimutatni és igazolni, és ahhoz először egy nyáloldatot kell készíteni. Nyáloldatot úgy készítünk, hogy szánkba veszünk kevés vizet, csapvizet vagy desztillált vizet, amit egy ideig a szánkban tartunk, hogy a nyál mirigyekben termelődő nyál és a szánkba vett víz összekeveredjen, és akkor kapjuk ezt a nyáloldatot. Ha megnézzük ennek a nyáloldatnak az állagát, akkor ugye ez egy opalizáló oldat, hiszen a nyál, mint emésztőnedv, különféle összetevőket tartalmaz, vizet, ionokat, oldott fehérjéket, és a fehérjék mérettartományuk szerint ugye kolloid méretűek, ami miatt az áteső fénybe ez a kolloid oldat opalizál. Ennek a nyáloldatnak egyébként a pH-ja optimális körülmények között olyan 7,4. A nyálnak ezt a kissé sűrűbb állagát, kissé viszkózusabb állagát az egyik oldott fehérje a mucin okozza. Ennek a mucinnak az a feladata, hogy a táplálkozás során ragassza a falatot, tehát egy kissé ragacsos, és ettől a mucintól, vagy legalábbis ennek a mucinnak egy részétől szeretnék megszabadulni úgy, hogy edzetsav segítségével ki fogom csapni a mucint. Úgyhogy fogok egy kémcsövet, egy cseppentőt, és ugye ebben 1%-os ecetsavoldat van. Ebből az 1%-os ecetsavoldatból adok a nyáloldathoz, aminek hatására ugye a nyáloldatban lévő fehérjék azok kicsapódnak. A fehérjék kicsapás ugye a sav hatására az egy irreverzibilis kicsapás, és egy kicsit ilyen pejhesebb, szálasabb lesz a rendszer. Hogy ne zavarja a további vizsgálataimat, át fogom szűrni ezt a nyáloldatot szűrőpapíron keresztül egy kémcsőbe. Elég gyorsan jön át a nyáloldatból a szűrlet. Meg kell várnunk, hogy olyan 2 ml-nyi nyáloldat képződjön, hiszen arra van szükségünk a kísérlet további részéhez, úgyhogy egy kis várakozási idő van. Ez a nyálamiláz egyébként alfa-amiláz, ami a táplálékunkban lévő keményítő bontását megkezdi, mégpedig a keményítőt bontja maltózra, illetve a táplálékban lévő glikogént is bontja maltózra, és ez a maltóz az, ami majd további bontási folyamatoknak része lesz, de csak a tápcsatorna középéli szakaszában. Úgy látom, hogy lassacskán keletkezett nekem annyi nyáloldatom, ami ehhez a kísérlethez pontosan elegendő lesz. Áthelyezem a töltsért egy másik kémcsőbe, hiszen szeretném majd ennek a nyálamiláznak a hőmérsékletre való érzékenységét is bemutatni, úgyhogy ezt itt hagyom, és várom, hogy szűrődjön tovább a nyáloldat majd egy másik kísérlethez. Kaptam egy szinte víztiszta, de legalábbis ugye minimálisan opalizáló rendszert, és ez az, amiből az előkészített két számozott kémcsőbe fogok tölteni. Mindkét kémcsőbe 1%-os keményítő oldatot töltöttem, és csak az egyik kémcsőbe fogok tölteni, mégpedig az egyes kémcsőbe, ebből az előkészített nyáloldatból. Körülbelül 1 ml-nyit. A kísérlet folytatása úgy történik, hogy a kontroll csak keményítő oldatot tartalmazó kémcsövet, és a keményítő oldatot és nyáloldatot tartalmazó kémcsövet vízfürdőbe kell helyeznem, mégpedig a vízfürdő hőmérsékletének optimálisan 37-38 Celsius foknak kell lenni, és hát itt bizony várakoznunk kell, hiszen az enzim működés nek van természetesen idő igénye, és a kísérletnek itt ezen a pontján legalább 15 percet várakoznunk kell, ahhoz, hogy az eredményeket kiértékelhessük. A
37 Celsius foknak is megvan természetesen az oka, hiszen az emberi testhőmérséklet ilyen 36,8 Celsius fok, és az enzim működésének hőmérsékleti optimuma van, és ez fogja biztosítani a normál enzim működést. Most természetesen készítettünk elő, ugyanígy vízfürdőben, ugyanilyen feltételek között egy másik kísérletet, hogy ne kelljen itt most várni ezt a negyed órát, és ennek az eredményét szeretném bemutatni. Ugyanígy voltak összemérve ugye az összetevők, ebbe a kémcsőbe tettem a keményítő oldatot és a nyáloldatot, és ebbe a kémcsőbe pedig tisztán a keményítő oldatot. A 15 perc eltelte után a rendszerhez adott reagens, ez a kálium-jodidos jódoldat, a lugol oldat lesz, ami a keményítő kimutatására szolgáló oldat. Tehát ezt a színreakciót úgy végeztük el, hogy hígított kálium-jodidos jódoldatot, lugol oldatot cseppentettünk mindkét kémcsőbe, és ugye a lugol oldat az a keményítő kimutatásának a jellegzetes reagense, és nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szépen látszik, hogy a keményítő oldat a lugol oldattal egy jellegzetes kék színreakciót ad. Most már össze is rázom, hogy a kamera előtt is látszódjon ez a szép kékes árnyalat, míg abban a kémcsőben, amiben nyálat is tettünk, nyáloldatot is tettünk, meg keményítő oldatot is tettünk, ott a lugol oldatnak csak a saját jellegzetes színe látszik, ami azt jelenti, hogy a várakozási idő alatt a kémcsőbe helyezett nyáloldat elbontotta ennek az 1%-os keményítő oldatnak a keményítő tartalmát, mégpedig szétbontotta diszaharidokra, mégpedig maltózra, és így természetesen, mivel már nincs keményítő a rendszerbe, így nem adhatja a keményítő és jód a jellegzetes kék színreakciót, hanem a lugol oldat színét látjuk, mert nincs keményítő. És ezzel a kísérlettel a nyálban lévő amiláz keményítőbontó hatását nagyon-nagyon szépen lehet igazolni és bemutatni.